Szia, Szűcs Krisztián vagyok a Maxdon Consultingtól, és a véleményedre vagyok kíváncsi. Nem sokára indítunk egy kampányt, aminek a célja az, hogy felhívjuk a figyelmet arra, hogy szülőként mennyire fontos, hogy időben gondoskodjunk gyermekeink életkezdéséről. Ennek is most ugye pénzügyi közvetítőként elsősorban az anyagi vonzatáról. Annak érdekében, hogy ez ne csak egy jövőbeli távlati célként lebegjen a szemünk előtt, hanem valami azonnali haszna is keletkezzen számodra, ezért 4 dolog közül választhatsz, és kérlek is, hogy szavazz ezekre, mert amelyik a legtöbb szavazat érkezik, azt be fogjuk építeni a kampányunkba. Talán találkozhattál már bizonyos képekkel a Facebook oldalunkon, ugye ez az az első, amit föltettünk, és az első lehetőség, az mindjárt az lenne, hogy ha nálunk indítasz egy megtakarítást a gyermeked számára, akkor egy általad megjelölt alapítvány számára mi a saját bevételünkből adunk egy támogatást. No, ilyen módon neked a befizetésed ugye a gyermeked számára az duplán hasznosul. Második lehetőség az egy ajándék. Tehát annyira már megismerem, minden ügyfelemet ismerem annyira, hogy mire odáig jutunk, hogy szerződést kötünk, addigra nagyon jól tudom, hogy mi az, aminek örülne, úgyhogy egy meglepetéssel szeretnénk kedveskedni, ez a második lehetőség. A harmadik az nem egy kézzel fogható ajándék, hanem inkább egy élmény jellegű, szintén ajándék igazából, befizetünk valamilyen élménydús programra. A negyedik pedig akkor szól neked, hogy ha úgy gondolod, hogy ez egy nagyon jó kezdeményezés, de igazából most nincsen a családi költségvetésben erre keret, vagy pedig már megoldottátok máshogyan, mással, vagy akár velünk a gyermeketeknek az életkezdését. Nagyon szuper, örülünk neki, és minden egyes olyan ajánlásnak is örülünk, amikor ismerőseidet küldött hozzánk, és ezt 5000 forinttal meg is háláljuk neked, egy vásárlási utalvány formájában, amit nálunk költhetsz majd el. Oké, úgyhogy légy szíves, válasz A, B, C vagy D kommentben is várom a megfelelő betűjeleket, vagy pedig, hogyha anonim szeretnél maradni, akkor a videó leírásában találod a honlapunknak a megfelelő oldalának a címét, ott tudsz szavazni névtelenül is. De előre is köszönöm, április 25-ig tudsz szavazni, mert májusban indul a kampány. További szép napot, szép hetet, szia!